Istenem, Ó Istenem, ó Istenem, ó Istenem, ó Istenem, ó Istenem, ó Istenem. Itt a görög jogkútotok, csak hagyjátok már abba! Nem. Itt a jogkút már nem segít. Állj! Eddig sem megfelelő. Hallgassátok csak! Édes Istenem, nem bírom tovább. A gyerekek sorra írják az egyes dolgozatokat. Mindannyian fáradtak, kimerültek vagyunk. Hát még én milyen fáradt és kimerült vagyok. Kijavítottam egy halom, pocsék dolgozatot. Bár csak lenne egy hely, vagy egy esemény, ahol végre jól érezhetnénk magunkat. Pihenhetnénk kicsit. Kérlek, segítsetek! Ότι γίνεται αύριο. Valamit mondanak ezek a halandók. De mit is kéne csinálnunk? Mit is kéne? Heuréka! Rendezzünk nekik egy bárt! Azaz, hogy rendezzenek maguknak. Elvégre istenek vagyunk, nem érjük rá mindenre. Igen, legyen így. Adjunk nekik hozzá némi instrukciót! Halandók! Meghallgattuk sóhajaitokat, s már ki is találtuk, mivel enyhítsük azokat. E gondra egy görög stílusú bál lesz az ír, a 11C rendezze e mulatságot, mely minden jóval bír. Társaitoknak töltsetek nektárt, őket ambróziával kínáljátok, állítsatok büfét, hol temérdek finomságot árultok. A megfáradt tömegnek lakomát csapjatok, az allergiában szenvedőknek is megoldást kínáltok. Legyen táncház, s aztán pesdítő muzsika, melyet szolgáltat majd az isteni Zahorán Attila. A termet öntsétek kék-fehér pompába, repítsétek a tömeget az Olimposz csúcsára! Na, így már jó lesz. A meghívó. A legfontosabbat majdnem elfelejtettük. És akkor milyen ruhába öltözöl? Hú, hát még nem tudom, még nem választottam ki. Egy aranyalma és egy meghívó. És mi van rájuk ma a legszebbnek? Akkor az az enyém! Nyugodjatok meg! Ezen a bálon mindenki a legszebb lesz. Zeusra mondom, ezek az istenek mekkora rendetlenséget hagynak, én meg takarítsak utánuk. Egész nap csak ambróziát zabálnak, ahelyett, hogy dalokat zengenének róla. Hát ez még biztos a pornéknek